A By the Metin Féder Gold széria féderbotok bemutatóját azzal a gondolattal fejeztem be, hogy a legjobb féderbotokhoz a legjobb orsók is valók. Éppen ezért ezeket a pálcáimat én a Gold széria orsókkal vérteztem fel. De hogy mitől is többek ezek az orsók, mint a kínálatunkban elérhető eddigi szerkezetek? Mi teszi ezeket alkalmassá ahhoz, hogy maradéktalanul kiszolgálják a professzionális versenyhorgászokat is? Nos, ebben a filmben ezt szeretném bemutatni, és a technikai paraméterek mellett a gyakorlati tulajdonságokat is kicsit górcső alá venni. A modern gyártás technológiának köszönhetően folyamatosan bővülnek, kitolódnak a különböző horgászmódszerekhez fejlesztett eszközök határai. Ezek az innovációk időről időre képesek túlszárnyalni az elődeiket, és még magasabb szintet képviselni. Miközben a kedvező árértékarány megmarad, így aztán az átlaghorgászok számára is elérhetővé válik ennek az evolúciónak a gyümölcse. Ahogy a Gold széria botok, úgy ezek az orsók is teljes joggal viselhetik a World Champion fémjelzést, amely kizárólag a legmagasabb szintet képviselő horgászeszközök bélyege. Arról árulkodik, hogy a megalkotója vagy megalkotói a lehető legmagasabb szinten művelik a féderhorgászatot. Tulajdonképpen ez a felirat is elég kellene, hogy legyen, ha a különbségeket keressük az eddigi orsók és a Gold széria orsók közt. Na de persze ezek nem csak ettől többek, mind megjelenésben, mind használati értékben igazi prémium minőségű szerkezetek, azoknak ajánljuk, akik olyan kompromisszum megoldást keresnek, amelyek világbajnoki szintet képviselnek. Na, de szép sorban haladjunk végig azokon a technikai paramétereken, amelyekkel egy ilyen kategóriájú orsónak rendelkeznie kell. Kezdjük a sort az egyik legfontosabb tulajdonságával, ami nem más, mint az SFD, vagyis Super Fast Front Drag, ami annyit tesz, szupergyors elsőfékrendszer. Ez az a tulajdonság, amellyel mindenki találkozik, aki orsót vásárol. A hajtókar mellett ugyanis ez az a dolog, amit a leggyakrabban használunk. Azon kívül, hogy villámgyorsan lehet segítségével a fárasztás közben tolerálni a hal kirohanásait, dobás előtt is pikpak rá lehet szorítani, ezzel megakadályozza, hogy a dob megcsusszon a lendületes dobások közben. Mindössze néhány kattanásnyit kell a fékcsillagot forgatni ahhoz, hogy a minimum ellenállásról elérjük a maximumot. A következő nagyon fontos tulajdonsága ennek az orsónak a KCD, vagyis Kevlar Closed Drag Washer, ami annyit tesz, hogy ebbe az orsóba kevlárból készült féklamellák kerültek. Ez azért fontos, mert ezek a fajta féklamellák sokkal keményebbek és ellenállóbbak, mint a filcből készült társai. Ez garantálja azt, hogy ez a prémium minőségű gyorsfék a lehető leghosszabb ideig tudja problémamentesen tenni a dolgát. Az ULR, vagyis Ultra Light Rotor, annyit tesz, hogy kiegyensúlyozott, rázkódásmentes, könnyített rotorral van ellátva ez az orsó, amely futás közben sem billen ki a tengelyéből, így aztán a lehető legszebben teszi a zsinórt a dobra. Az LPS, vagyis Line Protection System annyit tesz, hogy zsinór aláfutás gátló rendszerrel van szerelve az orsó, amely itt található a dob alatt. Ez tulajdonképpen azt a célt szolgálja, hogy horgászat közben az esetlegesen belazuló zsinór se mehessen be, ne tekeredhessen rá a főtengelyre az ilyen magas dobemelésű orsóknál. A
következő 3 betű szakkifejezés az az ALS, vagyis Aluminium Long Spool, amely annyit tesz, hogy alumínium távdobó dobbal lettek ellátva ezek az orsók. Mind a gyári, mind pedig a mellékelt pótdob ilyen kialakítású. Ez azért fontos, mert ez az záloga a távoli pontos dobásoknak, ugyanis kialakításának hála akadálymentesen, egyenletesen, simán pörög le róla a zsinór. Ez ugye a Gold széria orsóknál nem csak a távoli dobások miatt fontos, hanem versenyhorgászat miatt a kiemelt pontosságnál is előny. A DSL, vagyis Double Steel Line Clip tulajdonképpen mindegyik Team Feeder orsó dobján megtalálható, 2 zsinórklipszre utal. Ezek kellő erősséggel fogják meg a zsinort a kiakasztott zsinórklipszes pontos horgászat során, ám mivel lekerekített fémből készültek, ezért abszolút nem roncsolják azt. Az LBA, vagyis Long Life Bail Arm, az annyit tesz, hogy egy darabból készült hosszú élettartamú felkapókar, tulajdonképpen egy olyan alkatrésze az orsónak, amely minden dobásnál mozgatva van. Egy ilyen magas minőségű versenyhorgászathoz is ajánlott orsónak mindenképpen olyan felkapókarra van szüksége, amely bírja a fokozott extrém megterhelést is, ugyanis horgászversenyeken nem ritka az, hogy egy-egy etap alatt akár 150-szer, 200-szor is be kell vetni a végszereléket, úgyhogy egy ilyen kompromisszummentes szerkezetnek ezt a megterhelést is bírni kell. Annak érdekében, hogy az orsó szépen egyenletesen rakja a zsinort, csigatengeres dobemelő rendszerrel van ellátva, ez a VOS, vagyis Worm Shaft Oscillation System. Egy ilyen kategóriájú orsónál elvárható, hogy a zsinórvezető görgő is csapágyazott legyen. A BBR, vagyis a Ball Bearing Line Roller, ezt jelenti. Alacsonyabb kategóriájú, alacsonyabb minőségű orsóknál lehetett azt tapasztalni, hogy a zsinórvezető görgő egész egyszerűen nem forgott, nem tette a dolgát. Ennek az lett az eredménye, hogy a zsinór megtekeredett, megcsavarodott, és ez nagy problémákat tudott okozni dobás közben. Egyrészt a pontosságot rontotta, másrészt könnyen rácsavarodhatott így az összehurkásodott zsinór a botspiccére, amely bottöréshez is vezethetett. Itt ez természetesen nem fordulhat elő. A Gold széria orsó egyébként rendkívül elegáns megjelenésű, ez az arany-fekete kombináció nagyon jól néz ki, mind a dobon, mind pedig itt a hajtókar tövébe ilyen díszítő elemeket is tartalmaz, valamint nagyon feldobja ennek az összképét ez a karbonhajtókar, ami egyébként munka közben tapasztalható, hogy mennyivel kényelmesebb, mint az eddig használt hajtókarok. A fogantyú, amely erre rákerült, EVA bevonattal készült, és ez a fajta fogantyú egyébként a pergetőorsók privilégiuma volt eddig. Nekem ez az összeállítás, ez a kombináció nagyon tetszik, és bízom benne, sőt, tudom, hogy a ti tetszéseteket is el fogja nyerni. A Gold széria féderbotok bemutatójánál úgy jellemeztem azokat a pálcákat, hogy légiesen könnyedek. Nos, ha már egy ilyen pillekönnyű bothoz ajánlunk orsót, akkor egyértelmű, hogy ennek sem szabad túl nehéznek lennie. Így aztán ebben az esetben az orsóház anyaga karbonkompozitból készült, hogy még véletlenül se nehezítse el ezeket a féderbotokat. Ez azért is fontos, mert horgászversenyen, ahol sokat van kézbe a bot, semmiképpen sem szabad olyan felszerelést használni, amely a verseny végére leszakítja a kezünket. Az eddig felsorolt tulajdonságok mellett van még néhány, amelyet mindenképpen szeretnék elmondani, ugyanis ezeket szokták a legtöbbször megvizsgálni a horgászok orsóvásárlás előtt, sőt, ezek nagy része akár az orsón, akár annak dobozán megtalálhatók. A Gold széria orsók ennek megfelelően 10+1 csapággyal rendelkeznek, és 4,6 az 1-hez arányú áttétellel dolgoznak.
Ez az orsó a 6000-es változat, ami itt a kezemben van. Ez 0,20 mm-es zsinórból 300 métert tud felvenni, és ha már az előbb a tömegéről beszéltem, egészen pontosan 405 g mindössze ez az orsó, és egyetlen hajtókarfordulattal 89 cm zsinort tud beszedni. Az 5000-es változat az 375 g, ugye az áttétele ennek ugyanaz, mint az előzőnek, sőt a csapágyszáma is. Egyetlen hajtókarfordulattal ez 81 cm tud beszedni, és valamennyivel kevesebb zsinór fér rá, 20-as változatból mindössze 280 méter fér rá a dobra. Természetesen mind a kettő orsóhoz pótdob is jár. Kétféle méretű Gold Seria orsó került most bemutatásra, 5000-es és 6000-es. A kisebbiket a 330-as, illetve 360-as féderbotokhoz, míg a nagyobb méretet azt a 390-es és a 420-as botokhoz ajánljuk. A Gold Seria orsókkal és botokkal mindenki számára adott a lehetőség, hogy új szintre emelje a horgászatát, és megtapasztalhassa, hogy milyen élmény a horgászat egy prémium minőségű, professzionális felszereléssel.